Finnországban a lakosság 76%-a támogatja az ország NATO tagságát, derül ki az Yle közszolgálati televízió által végzett felmérésből. A finn államfő vasárnap jelentette be, hogy az ország benyújtja csatlakozási kérelmét a szervezethez. A vélemények megoszlanak a témában. Ez a fiatal azt mondja, hogy nagyon örül a döntésnek, régi álma volt, hogy az ország csatlakozzon a NATO-hoz. Egy másik férfi viszont inkább üzletelne az oroszokkal, mint hogy egy ilyen direkt döntést hozzon. Szerinte az ország nem fogja őket megtámadni, de hosszú a közös határ velük. Szerintem mindig jó semlegesnek maradni, de most ebben a helyzetben, ami van, örülök annak, amit a miniszterelnökünk mondott, mondja ez a finn nő. Svédországban a csatlakozás ötlete már kevésbé népszerű. Az ország is benyújthatja azonban a kérelmét, ugyanis a nagyobbik kormánypárt, a szociáldemokraták bejelentették, hogy támogatják a NATO-hoz való csatlakozást. Standing policy of military non-alignment.